ezt tegyék. Mert azzal a hittel mentek. Ha mi visszük a mi barátunkat az Úr Jézus Krisztus elé, hiszük, hogy ő meggyógyít. Kedves testvérek, kell az én hittem ahhoz, hogy meggyógyuljon az én testvérem. Kell. Ne úgy imádkozunk, ne ilyen felületes imádságokat tegyünk, amikor a betegekért imádkozunk, hanem úgy, mint az a 4 ember. Mi hiszünk, hogyha az Úr Jézus Krisztus elébe tesszük, ő képes meggyógyítani. És tudjátok, hogy mit mondott az ige? Csodálkozott az Úr Jézus Krisztus. És azt mondja, hogy annak okáit, mert nagy volt a hitjük, annak a 4 embernek. Elhitték teljesen, hogyha oda leengedik. Nem foglalkoztak azzal, hogy hányan vannak a gyülekezetben. Van hely, nincs hely. Mi visszük, mert szeretjük a mi testvérünket, a mi barátunkat. Na így kell menni az Úr Jézus Krisztus elő. Így kell menni Isten elő. Hiszük, hogy akkor, amikor az én testvéremet viszem az Úr előtt, az Úr Jézus Krisztus tekint az én imámra, az én hitemre, beletekint oda szívembe, hogy milyen hittel imádkozok én az én testvéremért, az én testvérnőmért. És ha neki nincs is olyan hite, ha bár sokszor az igében azt mondja az Úr Jézus Krisztus a betegeknek, hogy legyen a te hited szerint. A betegnek mondja, legyen a te hited szerint. De ha sokszor nincs annyira hite, én azért viszem az én testvérnőmet, a testvéremet az Úr előtt, mert hiszem, hogy Isten meggyőz. Nem tudom, hogy miért van ez, de szeretnélek megkérdezni. Ezen az estén, még nem hirdettem az evangéliumot, hogyha még vannak ilyen betegek, és szeretnétek, hogy imádkozzunk életetek. Lehetőség van. Én úgy érzem, mint az Zoli testvér említette a János evangéliumában, hogy most van az a perc, éppen most van az az idő, amikor az angyal felzavarta. Halleluja. És nem számít, hogy milyen betegséged van. Neked vannak annak az embernek, a 38 éves embernek, 38 éves beteg embernek nem volt kivigye a tóba. De neked vannak testvéreid, akik Isten elé visznek tégedet. Hogyha vannak itt olyanok, akik szeretnétek, hogy imádkozunk életetek, mert betegek vagytok. Higgyétek el, hogy nektek vannak testvéreid, akik teljes odadással és nagy hittel imádkoznak életetek. Hogyha van ilyen, emelje fel az ő kezét, hogy tudjunk érete imádkozni. Halleluja. A jó térésnek, Mátájra, Jóska feleségére, azért is imádkozni. Most csak azokért, akik itt vannak helyben. Amen. Most csak azokért, akik itt vannak helyben. Nagyon szépen megkérnélek az Úr Jézus nevében. Itt van a Zsuzsika, egyik nyáron ide járt velünk a gyülekezetbe. Én szeretném, ha ő mondna el helyet. Amen. Akkor mondja elő. Hogyha ő szeretné, hogy imádkozunk élete, ő látta, ő járt a gyülekezetben, ő látta azt a szeretetet, amit egymást iránt érzünk, és hogy milyen buzgón tudunk imádkozni a betegeknek. Hogyha ő szeretné, akkor fogunk imádkozni. Szeretném, ha imádkoznátok. Mert úgy vagyok, hogy egy nap jó vagyok, másik nap hunelzapaj, és a jó Isten szólott hozzám álmomban. Este lefaszítom, és azt mondtam, hogy Uram, de mutass meg neki a helyes utat. És reggel, amikor felkeltem, kényszerítem a Bibliát, és azt is, hogy mit szeretek a világban. Én azt mondtam, hogy nálam megígértem, hogy jövök az imádba, és az ördög nem aludt. Jött, beszépődött a háta, és én azt mondtam, nem hagyom magam, felállok kis pizsomába, kapuccal, ahogy tudtam, eljöttem. Egyszer
Gyertek, kedves testvérem, álljuk rá. És imádkozzunk. És a többet felemelték a kezüket. Most itt ebben a percben az Úr Jézus Krisztus itt van. Az Úr Jézus Krisztus itt van. És meg akar gyógyítani. Amen. Halleluja. Imádkozunk kibikéjét. Amen. Gyertek, közösen imádkozzunk. Istenünk jön. Foglaljunk most helyet. Az igében, amit felolvastam, egy ismerőségem, és egy fiatal ember csatlakozik az Úr Jézus Krisztushoz, és feltesz egy kérdést neki. Mit cselekedjek, hogy az örök életet elnyerhesse? Vagy mit cselekedjek, hogy bejussak Istenhez? Sokszor feltevődik ez a kérdés, sokan felteszik magukban ezt a kérdést, na mit kell tegyek, hogy bejussak oda Istenek országába? Kedves testvéreim! Sokan azt gondolják, hogy ahhoz, hogy bejussanak Istenek országában, elég nekik, ha megkeresztelkednek. De ez nem elég, hogy bejussál Istenek országába. Jó, szükséges, hogy az ember megkeresztelkedjen. Mert azt mondja Márk evangéliumában, hogy aki hisz, az meg is keresztelkedik. Tehát ahhoz, hogy megkeresztelkedjen, először kell, hogy elhitt, hogy az Úr Jézus Krisztus az Istennek az egyszülött fia. És hogy ő meghalt a te bűneidért. Nem elég az, hogy megkeresztelkedik az ember. Ez nem elég ahhoz, hogy bejussál Istennek országába. Még az se elég, hogy eljössz a gyülekezetbe, hogy bejussál Istennek országába. Akkor felteszed magadban ezt a kérdést, mint ez a gazdag ifjú, na akkor mit cselekedjek? Ha nem elég, hogy megkeresztelkedtem, ha nem elég, hogy gyülekezetbe járok, na mit kell még nekem tegyek? Mit kell még nekem cselekedjek, hogy bejussak Istennek országába? A gazdag ifjú, amikor az Úr Jézus Krisztussal beszélget, és azt mondja neki az Úr Jézus, tudod a parancsolatokat, nem? Lehet, hogy magában gondolkodott a gazdag ifjú, na? Milyen kérdéseket tett feled is neki, hogy tudom a parancsolatokat. Hát én ott nőttem fel a gyülekezetben. Engemet vittek áldásra. Az én szüleim vittek engemet áldásra. Én kiálltam a gyülekezetben énekekkel, szavalatokkal. Amikor evangélizálni kellett, én ott voltam a testvérekkel, mentem.
Ilyesmit kérdez tőlem Jézus. Ilyesmit kérdez tőlem. Tudod a parancsolatot, ugye? És elkezdi neki sorolni Jézus. Ne paráznál. Ne ő, ne csaj. Ne egy hazug bizonságokat. Tiszteld atyádat, anyádat. És mondja neki, tudod, ezeket a dolgokat én megcselekedtem. Gyermekkorom óta, ifjú korom óta, gyermekkorom óta. Ezt én ott nőttem fel a gyülekezetben. És én tudtam, hogy nekem mit kell cselekednem. Én tudtam, hogy kell eljárjam. Nekem nem kellett jöjjenek a testvérek is mondják, hogy járjak el, még hogy kell cselekedjek, mert én ott nőttem fel. És látta az Úr Jézus Krisztus az őszintességét is. Mit gondoltok, hogy a gazdag ifjú hazudott az Úr Jézus Krisztusnak, amikor ő azt mondta, hogy én ezeket ifjú korom óta, gyermekkorom óta megtartottam. Nem hazudott. Egy istenfélő ember volt, egy gyülekezetben járó ember volt, és ragaszkodott a parancsolatokon. És beletekint Jézus, rátekintett az ő rá, és beletekint a szívében, úgy, ahogy az igében írott, a Mózes könyvében, hogy először Isten mire tekintett? Káinra vagy az áldozatra? Először nem az áldozatra tekintett az Isten, hanem Káinra. Úgy találjuk meg, hogy Istenek igéjében, hogy először tekintett Isten Káinra, és aztán az ő áldozatára. Miért tekint először Isten az emberre? Mert először meg kell lássa azt, hogy milyen szívvel hozza azt az áldozatot, amit hoz. Tudod, az Istennek nem kell a te áldozat. Nem kell a te áldozat. Egy alkalomkor, amikor Isten megharagszik Saulra, a királyra, és hozzá megy Sámuel, a próféta, azt mondja neki, hogy nagyobbé az az áldozat, amit hoztál, nagyobbnak látod azt az áldozatot, amit te hoztál, vagy Isten először Jézusnak meg Sámuel első könyv, 15. rész, 22-es verse, így mondja. Sámuel pedig mondja, vajon kedvesebbé az Úr elé az égő és véres áldozat, mint az Úr szava iránt való engedelmesség? Kimé jobb az engedelmesség a véres áldozatnál, és a szófogadás a kosok kövérénél áll. Szófogadás, kedves testvérek. Az engedelmesség. Az engedelmesség, amikor engedelmeskedni tudsz Istennek és a te testvérednek. Az ördögnek nem kell engedelmeskedni. A gonosznak nem kell engedelmeskedni. Volt 3 fiatal az igében, megtaláljuk írva, akik nem tudtak engedelmeskedni a gonosznak. Nem tudtak engedelmeskedni a királynak. Miért? Mert tudták, hogy azt, amit a király kér tőlük, az nem isteni dolog. Az nem isteni dolog. És tudjátok, hogy szeretem az ő hozzáállásukat ennek a 3 fiatalnak, Sidrák, Misák és Abednegónak, amikor azt mondják, hogy menjetek és mondjátok a királynak, ha bár akármit is tesz velünk, ha elveszi az életünket, mi akkor se hajolunk meg. Annak a képnek, amit ő annak a képet, amit ő kitett, hogy mindenki imádja. Nem. Akármennyi pénzt is kapnál. Akármennyi pénzt is kapnál. Ne tartsd meg az Urat, a te Istenedet. Akármennyire fel is emeljenek tégedet az emberek. És jobbat ne lássanak tőle. Azt mondják, te vagy a legjobb. Ne fogadd el.
ne fogadd el. Mert azt, aki az Úr előtt megalázza magát, azt az Isten felmagasztalja, és azt az emberek nem kell felmagasztalni. Ne is várjad azt a dolgot. Hagyjad, hogy Isten magasztaljon meg, magasztaljon fel annak következtében, amikor te megaláztad magad. Rátekint az Úr Jézus Krisztus erre a fiatalra, és azt mondja ott az igében, hogy tetszett Jézusnak ez a fiatal ember. Tetszett a hozzáállás, és azt mondja neki, tudod mi? Nem kötekedni akart vele az Úr Jézus Krisztus, hanem még beletekintett először a szívébe, és látta azt, hogy mi van még a szívében. És azt mondja, még egy fogyatkozásunk van. Kíváncsiak, vártak az Úr Jézus Krisztusnak feleletét, szavait. És azt mondja, eredj, add el, amit van, oszd ki a szegényeknek, és kincsöd lesz. Ez a fiatal ember, amikor hallotta ezeket a szavakat, tudjátok, hogy mit csinál? Lehajtotta az ő fejét, megszomorodott, és elment. És elment. Olyan sokszor rosszul esik az nekünk, amikor Isten hozzánk fordul az igén keresztül, és azt mondja, hogy még van benned ez a fogyatkozás. És ez meggátol tégedet, hogy bejussál Istenek országába. Van még benned! Van még benned irigység! Van még benned hazugság! Van még benned rágalmazás! Van még benned nagyra vágyás! És sorolhatnák sok-sok dolgot. Ez meggátol tégedet, hogy feljussál Istenek országába. Vannak bennénk dolgok, olyan dolgok, kedves testvéreim, olyan fogyatkozások, ami meggátol bennünk csak, hogy bejussunk Istenek országába. Vannak, kedves testvérek, legyünk őszinték. Legyünk őszinték Istennel. Legyünk őszinték egymással. Vannak olyan dolgok, amik meggátolnak. És amikor elmondja nekünk ezt az Úr, elmondja nekünk Isten az igéink keresztül, akkor rosszul esik nekünk. Akkor nem teljesen fogadjuk be. Hát nem nekem tudja, meg vagyok térni. Szóval ott hátul a testvérnél. Őben épp annyi fogyatkozás van, hogy nagyon sok. Én tiszta vagyok. Mindnyájunkban vannak fogyatkozások, amikből meg kell térjünk. Amikből meg kell térjünk. Szeretném, ha tudunk imádkozni, amelyből. Szeretném, ha tudunk imádkozni, és úgy imádkozunk. Uram, de lássuk be, valljuk be az Úr elég. Nem nekem, nem a testvéreknek kell itt bevallani, hanem mondjad az Istennek. Uram, olyan sok akadályok vannak az életemben, ami megálltol engemet, hogy eljussuk a te hozzád. Olyan sok dolgok, olyan sok fogyatkozások vannak az életemben, ami visszahúz engemet, hogy felvissak a mennyeknek hozzád. Gyertek, álljunk fel így, kedves testvérek, és efféleképpen imádkozik. Mindenki saját magában, szálljon magában, és így imádkozom. Uram, te tudod az én életemet, hogy milyen fogyatkozások vannak még bennem. És ha rávilágít Isten a te fogyatkozásaidra, mondd el az Úrnak, Uram, én még irigykedek, én még hazudok, én még ezt teszem, én még azt teszem. Mondd el az Úrnak. Mondd el az Úrnak. És az Úr eltörülni a te állagságaidat, és már nem fog bennéd, nem fog meggátolni semmit,